Danas kuvamo do 9 sati. U 9 sati će biti igre na kojima ćemo mi također da budemo. To nam predstavlja jedno osveženje u našoj školi, također i za nas mlade i za učenike. Az iskola megpróbálja összehozni az összes diákot, megismerjük egymás kultúráját, környező falvakról is jönnek a gyerekek. Sun is shining, the weather is sweet, make you wanna move, you're dancing, dancing, sun is shining. Put your card down, palm